Jaj, drágám. Halljam, miért kell titokban tartani, hogy egy pár vagyunk? Édesem, nem akarok kockáztatni, kérlek, értsd meg. Anyám mostanában feszült, mert rengeteg probléma van otthon. Mindamellett nem érteni meg az érzéseinket. Ennek ellenére... Én megígérem, hogy köztünk semmi sem változik, édesem. Minden úgy marad, mint eddig. Csak annyit kell tennünk, csak annyit, hogy még egy kis ideig titokban tartjuk a dolgot. Nos, mindenféleképpen látni fogjuk egymást nap mint nap, ugyanis egy cégnél dolgozunk. Így van. Akkor titkolnunk kell az érzéseinket? Igen. Jaj, csak egy kis ideig. Légy szíves ezeket. Próbáld megérteni. Oké, később találkozunk. Csak egy kis ideig, drágám, ne kapd fel a vizet. Amint a mama egy kicsit megnyugszik, elmondom neki, hogy érzünk egymás iránt. Ne haragudj rám. Kérlek, bízz bennem, jó? Légy szíves. Nem. Igazából nem értek egyet azzal, amit kérsz tőlem. Á, nem? De mindegy. Legyen úgy, ahogy te akarod. Hát mégis meg tudsz érteni. Csak arra gondolj, hogy szeretlek. Nagyon szeretlek. Nagyon.